Ne. Nem baj, hogy pisilni, a tálba pisil. Jaj! Bocsánat. Hát piszilni kellett neki. Gyerekek, nem látszatok itt a... Nem kutya, mert még rajta van a kangörcs. Nem kutya. Mert különben is már ivartalan vagy, ne csinálj. Nehogy beleütöd a cipőbe. Gyere, cici. Maximum meg kell félni akarja, mert még mindig nem jött ki belőle. Jaj, de sok puszit kap. Cicit. Nem kell féljük meg a macskát, nem. Jaj, de sok puszit kap. Jaj, de sok puszit kap. Csak vele akarod. Jól van. Sok puszit kap a kütyüsoktól a cica. Jó. Ide néz. Fifi nevet kapta. Hogy hívjátok? Fifi. Fifi. Gyere és hallgatott is. Még hallgat is rá. Fifi. Hol vagy? Ne menjetek arra, Grétika. Az ődre menj, az csücsüljetek le valamit. Jó Istenem! Ezek a... Hogy néz már ki? Grinch.